Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, készül a szilveszterre. Meglátjuk, jó? Nos, kezdjünk is hozzá. Mi újság ezzel a szeretett személlyel? Ez a kérdésünk most, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla, mi van vele, hogy van ő, mit gondol, bármi, amit megtudhatunk most vele kapcsolatban. Úgy tűnik, hogy ő most egy olyan állapotban van, amikor azt gondolja, hogy ő aztán azt szeretné, hogy hagyják őt nyugodtan békén, és nem akar több meglepetést, ő nem akar semmit extrát az élettől, ő simán csak létezni akar, simán csak beszélgetni akar, nem akar ő se érzelmeket, se semmi olyat az életébe, ami megnehezíti az ő nézőpontja szerint, megnehezíti az ő életét, ő csak egy sima, nyugodt folyást szeretne az életében. Na nézzük ezt a tolvajt, hogy miért van itt ez. Lehetséges, hogy a kapcsolataiban azt éli meg, hogy semmi nem jön össze, semmi nem jól működik, hiába találkozik újra és újra veled, vagy mással, vagy hiába lesznek újabb kapcsolatai, azok nem jönnek össze, hanem történik valami rossz dolog, és ha így nézzük, akkor teljesen természetes reakció az, amit az előbb látunk, hogy ő nem akar már semmi extrát, csak hagyják őt békén. Na nézzük itt a katonatisztet, hogy az mit jelent itt, miért van itt. Bizonyít lehetséges az, hogy azért akar mindentől eltávolodni, és mindentől távol tartani magát, mert lehetett az életében egy olyan ígéret, tehetett korábban egy olyan ígéretet, amire folyamatosan emlékezteti vagy magát, vagy mások őt, de azt látszik, hogy ez nem tölti el őt örömmel. Itt ugye teljesen mindegy, hogy ki az, aki emlékezteti őt, vagy hogy honnan származik ez az ígéret, nem az a lényeg most ebből a szempontból, vagy legalábbis ennek a kirakásnak most nem az van a fókuszában, hanem az a lényeg, hogy ő most igyekszik magát mindentől távol tartani, mert erre az ígéretére fókuszál. Most itt példának mondok, hogy nagyon gyakran csinálunk ilyeneket szülőként, meg pláne, hogy azt mondjuk a gyermekünknek kisebb-nagyobb korban, hogy ígérd meg nekem, hogy ezt meg ezt csinálod. És bele sem gondolunk, hogy a szavaknak milyen ereje van, és milyen bilincset teszünk rá a gyermekre. És bizony egy ilyen ígérettel akár a boldogságtól is meg tudjuk fosztani a gyermekünket. És megfosztottak például bennünket a szüleink, amikor velünk hasonlót csináltak gyerekkorunkban, és nem tudunk róla. De és egy dologról nem tudunk a világunkban, hogy mi hogy működik, tulajdonképpen semmiről se tudunk semmit. Minden csak feltételezés, még az is, amit nagy hívvel állítanak, hogy így meg úgy működik, még az sem biztos, csak állítja valaki. És ugyanilyen módon vannak ezek az ígéretek is, hogy
tettünk valamit, és időnként szembesülünk vele, hogy olyan, mintha azért kapnánk mi most a pofont, mert mi valamikor egy ilyet mondtunk. Hogyha így most beugrik valami, akkor ezen érdemes elgondolkodnotok, hogy ezt minél előbb feloldani, illetve hogy hogyan lehet ezt feloldani, mert ennek bizony még sok-sok következménye lehetséges. Na mindegy, a lényeg az, hogy ő neki egy ilyenre is lehet, hogy eszébe jut. Persze lehetséges az, hogyha neki megvan egy párkapcsolata, akkor a jelenlegi párja az, aki folyamatosan emlékezteti őt arra, hogy amikor mi összekerültünk, akkor te ezt ígérted, azt ígérted, tehát ilyen is lehetséges, de mint példaként az előbb elmondtam, egy egészen extrém körülmények között tett ígéret is tarthat valakit foglyul a saját életében. Na, megnézzük akkor, hogy te veled kapcsolatosak ezek az érzelmes dolgok, amitől távol szeretné tartani magát, vagy valaki máshoz kapcsolódik, vagy nem is erre vonatkozik. Szóval a kérdés az, hogy akkor ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, hogyan gondol a nézőre. Ez a kérdés, hogy mit gondol, amikor a nézőre gondol. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Hát, szinte függ rajtad, csüng rajtad. A gondolatai állandóan a körülötted járkál. Most ezt így érzékelem, illetve próbálja ő ezt eltüntetni magából, lecsillapítani magában, próbálja, de nem megy. És egyértelműen az előbbi dolgok, hogy ő csak végre nyugalmat szeretne, annak hát ezek szerint ezek a gondolatok a kiváltó oka. Most nézzük még a hamisságot, hogy ez hát itt amikor kiraktam az állandóságot, akkor is az jött, hogy azért az ikerlángoknál van egy ilyen, ők nem tudnak egész egyszerűen lekapcsolódni erről a kapcsolatról, és ugye miután jött hozzá még a szerelem alapja, tehát hogy ez egy isteni szerelem, egy égben eldöntött szerelem kapcsolódás, aminek pontosan ez a célja, hogy megtanuljunk olyan dolgokat, amit magunktól emberként el sem kezdenénk, nemhogy végigcsinálni, már pedig itt az a cél. És az ikerlángokról szóló videóban is pontosan erről beszélek mindig, hogy nem biztos, hogy az a cél, tehát ugye elsőlegesen, hogy mi együtt legyünk a másik féllel, egy ilyen kapcsolódásnak ez az isteni szerelem megéléséhez szükséges tulajdonságok megléte, megszerzése a cél. Ha megszereztük, akkor együtt lehetünk. De azt megszerezni, az nem emberi gondolkodásmódot igényel, hanem egy teljesen másfélét, és nem kell kártyát vetni hozzá, tehát nem igényel ilyen jellegű képességeket, de egy teljesen más megélés szükségeltetik hozzá, és ezért szoktam én erről így beszélni, mert ha nem ilyen szemszögből állunk például egy ikerláng kapcsolódáshoz, akkor mindig téútra megyünk, és csak időpocsékolás van, meg energia, meg fájdalom, és itt úgy látom, hogy ő pontosan ezt a fájdalom részét éli, mert próbálja tagadni ezt a kapcsolatot, amit veled vagy hozzád köti, ugyanakkor pedig valahol mélyen a tudatában tudja, hogy ezt ő nem tudja elszakítani. Hát ott van, hogy olyan ördögi módon, legalábbis ő így gondolja, hogy ördögi módon vonzod, mint hogyha ezt valahol sokkal magasabb hatalmak
hozták volna létre ezt az érzelmi kapcsolódást, és ebben nem látja ő maga ezt az ellentmondást. Na nézzük még itt a gondolatait, hogy mi körül járnak még a gondolatai. Hát a nehézségre fókuszál, arra, hogy milyen távolság van köztetek, és hogy ez milyen akadályt jelent, de ez a nehézségre való fókuszálás, ez nem vezet előbb, nem visz előbbre, nem vezet eredményre, ezt célszerű lenne neki is, meg neked is lecserélni, és a pozitívra gondolni. Tehát nem ez az álpozitívitásra gondolok, amit így nagyon tolnak spirinek nevezett oldalakon, meg emberek, hogy legyél mindig pozitív, meg nézd a jó dolgok jó oldalát, nem? Hanem az a lényeg, hogyha észreveszem, hogy azon gondolkodok, hogy milyen hiányom van, akkor lecserélem a gondolatomat arra, hogy egyébként pedig miért lehetek hálás. És mivel az univerzum azt adja nekünk, amit mi kisugárzunk, és hogyha mi állandóan sírhatnékkal küzdünk, mert olyan szomorú állapotban vagyunk, akkor az egy nem túl jó állapot. Még hogyha nevetünk, mert hálásak vagyunk, akkor ez egy idő után emeli a rezgésszintünket, emel bennünket, és akkor azt érzékeli az univerzum, hogy jaj, ez egy boldog ember, ő aztán mindent is megkérhet, mert ő neki azok a dolgok, azok hamar odaérnek, úgyhogy szívesebben teljesítik, mint hogy mi emberek is ilyen szempontból így vagyunk, hogy egy nevetősebb, mosolygósabb emberhez szívesebben kapcsolódunk, mint akinek állandóan könyvben van a szeme, és állandóan sírásra görbül a szája. Tehát ugyanígy képzétek el, hogy az univerzum is ugyanígy részesít valakit előnybe, és nem azért, mert ő lefizetett bennünket, csak egyszerűen azért, mert ahhoz könnyebb kapcsolódni, aki jókedvű és hálás. És ezért mondom, hogy ilyen módon lehet lecserélni, és célszerű lecserélni a gondolatainkat, és nem azt jelenti, hogy megtagadom, hogy én nem vagyok szomorú, de szomorú vagyok, de nem arra figyelek. Egész egyszerűen keresek helyette valami mást. Ő neki ez lenne itt a célszerű, de ha ő nem tudja, akkor ti megtehetitek. Na megnézzük, hogy milyen érzések vannak. Mit érez ez a személy a néző iránt, milyen érzései vannak vele kapcsolatban, mit érez iránta, mit érez, milyen érzések vannak benne, mit érez iránta. Hát kétségtelen, hogy amikor magába figyel, befelé figyel, akkor nagyon rosszul érzi magát, leginkább azért, mert nem nagyon van köztetek találkozás. De azt is látható itt, hogy az ő befelé figyelése az nagy mértékben átalakult az elmúlt időszakban, illetve még most is átalakulóban van. Na nézzük a halált, hogy mit jelent itt, mi az a nagy átalakulás. Lehetséges, hogy a tekintetben van az átalakulás, hogy akár évtizedek óta nagyon nagy fontosságot tulajdonította az anyagiaknak, a pénznek, és az, hogy mi az érték, és az kezd benne átalakulni, hogy ennek hogy mi az érték, tehát ennek a megfogalmazása, hogy mit jelent számára az érték, hogy nem biztos, hogy a pénz az érték, hanem például lesz egy idő után az embernek az egészség lesz az érték. Fiatalon ezzel nem törődik, későbbiekben meg egyre fontosabb lesz. De például, amikor szörnyű körülmények között él az ember,
és nem kifejezetten úgy értem, hogy putriban, tehát ilyen anyagilag rossz körülmények között, hanem mondjuk lelki terrorban, akkor egy idő után, hogyha jó sok ideig él ott, akkor, és erről például akik egy narcisztikus kapcsolatból szabadulnak, és ki tudnak szabadulni, azok szinte mindegyik úgy jön el, hogy mindent ott hagy, csak hadd menjen. Tehát ott nem számít már a pénz, ott nem számít az érték, csak a szabadság, és az, hogy már ne kelljen tovább eltűrni. Tehát ilyen jellegű hatalmas átalakulást érzékelek itt az ő érzései tekintetében. Na, nézzük a tolvajt. Igen, mint mondtam, kevés találkozás van, úgy látom, hogy kevés találkozás van köztetek, viszont az érzései és azok a remények, hogy a veled kapcsolatos érzéseit megélheti, ezek a reményei azok ott vannak, és mindig olyan, mint hogyha mindig várná, hogy a sarkon mikor toppansz be, mikor toppan be a lehetőség, hogy találkozzatok, hogy mikor adódik olyan körülmény, hogy akkor ezen változtasson. Tehát ilyen állandóan, mint egy megfeszített íj, állandóan kilövésre kész, hogy akkor repüljön hozzád. Úgyhogy így azt érzékelem, hogy bár nincs találkozás, de mégis ez a felfokozott várakozásban van veled kapcsolatban, illetve a találkozásotokat illetően. Na és akkor megnézzük azt, hogy akkor mi várható a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthatsz. Kérdés akkor az, hogy hogyan alakul a kettőjük kapcsolata, annak szeretett személy és a néző kettőjük kapcsolata a következő néhány napban, egy hétben. Hát, ha szóvá is teszed azt, hogy miért nem jön, akkor azt ne ilyen nagyon emelt hangon tedd, arra kérlek, vagy azt javaslom, mert az nem biztos, hogy elősegíteni. Minden esetre nyugodtan szóvá teheted, de olyan szépen, nőiesen, kedvesen, hogy mikor lesz a találkozás, és olyan, hogy legalábbis azt mutatják a lapok, hogy esély megvan rá. Na nézzük itt a látogatást. A másik ilyen javaslat a látogatással, a találkozással összefüggésben, hogyha sor kerül rá, akkor ne vegye kedvedet az, hogy ahogyan sor kerül. Lehet, hogy másképp szeretted volna, lehet, hogy másképp vártad volna, mégis azt javaslom, hogy fogadd el úgy, ahogyan azt kapod majd, vagy ahogyan az létrejön. Annak is biztos oka és célja van, na és a hamisságra kérnék szépen még. Elképzelhető, hogy itt a kapcsolat értékével összefüggésben, mint ahogy az előbb is már látszott, hogy ő benne nagy változás történik, és itt is azt mutatják a lapok, hogy ez folytatódni fog tovább. Tehát, hogy meg lehet, hogy egyelőre ragaszkodik még a régi dolgokhoz, de energia szinten azért már mennek, vagy folyamatban van ez az átalakulás. És én nem azt mondom, hogyha most megkérdeznéd, hogy na, akkor már megváltoztattad a véleményed, akkor a kapásból állagja, hogy nem, dehogy. Tehát, hogy nem változtatja meg, így legalábbis elsőre nem
tudni kell, hogy az égiek ezen dolgoznak, itt is ezt mutatják a lapok, hogy a elkövetkező néhány hónapban azok, akiknek ezzel kiemelt feladata van, azokat nagyon erősen fogják szorítani az égi energiák ezen a változtatáson való keresztül menetelre. Tehát, hogy az ilyen irányú érzéseiket, gondolataikat, nézeteiket megváltoztassák. Úgyhogy ebben bízhatok, hogy az égi segítség jön, úton van, támogat benneteket, őt, és nagyjából ez várható a következő időszakban. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogyha tetszik és lájkoljátok a videót, ha megosztjátok másokkal. A kommenteket is köszönöm, ha még nem vagytok feliratkozva, a feliratkozást is köszönöm, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!